nem bádolva, de gondolkodásra hívva. Vajon ha valaki az 5. hét 6. napján telefonál, és csak érdeklődik a gyermeke felől, az valódi kapcsolattartásnak számít? Hiszen nem hallja a sírását, nem érzi a szívverését a mellkasán, nem öleli magához, nem tudja, hogy a baba mikor mosolygott először, nem tudja, ki ringatta el este, nem tudja, kihez nyúl ösztönösen, amikor megijed. Közben telnek a napok, a babák pedig várnak, bizonytalanságban. És ilyenkor felmerül a kérdés, jogos-e azt mondani, hogy újraindul a 6 hét? Ahelyett, hogy kimondanánk, ennek a gyermeknek most van szüksége egy szerető családra, most van szüksége karokra, most van szüksége biztonságra. Mert egy baba nem hetekben számol, hanem hiányban. És minden nap, ami ölelés nélkül telik el, egy nap túl sok.